Olyan dolog, hogy én nekem mindegy, hol szolgálok, most itt, szeretem a testvéreket, de el kell menni, akkor örömmel megyek. Tehát igazándiból se nem most, se nem szoroz, amíg itt leszek, örömmel teszem, ha menni kell, másutt is örömmel fogom fel a szolgálatot. De ugye föltetjük a kérdést, hogy hogyan jutottunk el idáig. Soltvatkerten 12 évig voltam, ahol 2 polgármester is volt a szolgálatom alatt, akikkel ilyen problémánk sose volt. Berkec László volt az egyik, aki 10 évig volt polgármester. Ő SZDSZ-es volt, és a választásokkor, mivel nagyon nyírtam a szadeszt, rengeteget vitatkoztunk. 1 hétig mosolyszünet volt, de aztán a legnagyobb barátságban voltunk. Olyan barátságban, mely mind a mai napig tart, és most már 5. éve vagyok Kecelen, de még most is mindenbe számíthatok rá, és nyugodtan mondhatom, valamilyen szinten atyám helyett atyám volt. Volt, hogy politikai egyetnemértésünk miatt ilyen házi bulin úgy kiabáltunk, hogy a szomszéd azt hitte, hogy verekedés van. De ettől még szerettük egymást, és a legnagyobb békében voltunk, és a városért tudtunk dolgozni. Utána jött Lehoczky Ferenc polgármester, aki baptista volt, de még alpolgármester korában mindig fölvállalta, hogy a soltvatkerti mise keretében könyörgést olvas. Amikor polgármester volt, a mi templomunkba áldottam meg őt, és ennek az áldásnak a szövege mind a mai napig kint van az irodája falán. Mi lehetett az oka, hogy ezzel a 2 polgármesterrel csodálatosan tudtunk békében és szeretetben élni, és élünk mind a mai napig? Mind a 2 a saját zsebénél előrébb valónak tartotta a közösségét. Meg is tett mindent a közösségéért, és ez látszik is a településen. Mikor ide jöttem, azzal a reménnyel jöttem, hogy ez folytatódik itt is. Lévén, hogy ismertem az előtörténetét Kecelnek a 2006-os választásokkor, ugye az akkori mocskolódás miatt egyszer több hónapig nem is miséztünk Kecelen, ugye akkor már besegítettünk, de mikor ide jöttem is, diakónus úrral elmentünk polgármester úrral bemutatkozó beszélgetésre, mindjárt az elején mondtam, hogy mi még lehetünk barátok attól, hogy az ellenfelével is jóba vagyok, az elődjével. Nem is mondott semmit. De utána szomorúan kellett tapasztalnom, hogy az a tény, hogy nem segítek neki utálni nálánál tehetségesebb elődjét, ez bőven elég indok arra, hogy engem is utáljon az egész bandájával együtt. Nem tetszett nekik az sem, hogy én nem leszek fideszes házi káplán Kecelen. Ha figyeltek volna az első szentmisén, amit itt bemutattam, mint plébános, akkor egyértelművé tettem, hogy semmelyik oldalhoz sem tartozom, a saját fejem után megyek, az pedig elsősorban az egyház tanítása után. Ez se tetszett, aztán jöttek névtelen levelek, tetszenek emlékezni, és aztán, mivel a vadkerti polgármesterek népükért élését és a lakosság jólétésének előmozdítását itt nem tapasztaltam meg, sőt, erkölcsileg eléggé kétségbe vonható jelenségeket tapasztaltam, ezért párszor szóltam is. Kultúrházzal kapcsolatban, múzeummal kapcsolatban, és így tovább. Ez se tetszett, szálka vagyok a szemükbe, polgármester úrnak és a helyi Fidesznek, de ez engem örömmel tölt el. Egyrészt azért, hogy nem vagyok olyan tehetségtelen, mint ők, és velük ellentétben én Kecel népének jólétét mindennél fontosabbnak tartom.
Való igaz, nem én vagyok a polgármester, de a közösségnek, amely Kecel lakóinak jó részét kiteszi, a pásztora vagyok. Nekem az a célom, hogy minél több gyereket kereszteljek, minél több fiatalt eskessek, minél több szülőnek lássam az örömöt keresztelőkor, esküvőkor, lássam, hogy gyarapodnak, hogy erősödnek a családok, lássam, hogy fiataljaink itt tervezik életüket, de ezen törekvéseim valahogy nincsenek összhangba Hasziló Ferenc polgármester és bandája, a helyi Fidesz törekvéseivel. Ez meg is látszik a városon, gyakorlatilag tönkrement a város. Megszűnik a helyi tévé, a helyi újság. Ez volt az utolsó mise közvetítés. Ezúton köszönök el azoktól a testvéreinktől, akik otthonukba nézték a szentmiséket, és mondok köszönetet a kultúrháznak, dolgozóinak, kameramannoknak, azért a szolgálatért, amelyet sok-sok éven keresztül végeztek hűséggel közösségünkért. Milyen furcsa fintora a sorsnak, az életnek, hogy a lekommunistázott előző polgármester Schindler János és Kemény Ferenc testvérünk saját zsebből fizette az első mise közvetítéseket. Most pedig ez a jobboldali bagázs megszünteti, és meg sem fordul a fejükbe, hogy saját zsebből a közösségért valami. Eleve, ugye az is botrány, hogy Hasziló Ferenc már novemberben tudta, mert megkapták a tájékoztatást az önkormányzatok, hogy 200 millióval kevesebb lesz az önkormányzat büdzséje, és semmit nem tett már akkor azért, hogy valamit megpróbáljon a közösség érdekében tenni. Engem följelenteni, el tudott menni Kalocsára. Havi 527 000 forint plusz kafetéria plusz költségtérítés. Igen, testvérek, önöknek a nyugdíja, sokuknak a nyugdíja 1,5 év alatt ennyi. Önöknek a minimálbére majdnem 1 év alatt ennyi. Ezért a pénzért, amit havonta leakaszt Hasziló Ferenc, 1 árva centit nem ment önökért, de azért, hogy engem följelentsen, akik önöket szolgálom vele ellentétben, ezért el tudott menni 60 kilométert a Mercedesével. Nem sajnáljuk tőle, csak a közösségért is használhatná. Szóval itt tartunk, lehet, hogy én is csinálhattam volna jobban, de éppen azért, mert az én céljaim egészen mások, mint Hasziló Ferencnek és bandájának, ezért lehetetten az, hogy összefogjunk. Mert én Kecelért össze tudnák fogni, de nem olyanokkal, akik gyakorlatilag tönkretették a várost. És nem csak a tévé szűnik meg, nem csak a helyi újság szűnik meg, jó, biztos a választások előtt megint megjelenik, amiből megtudjuk, hogy Hasziló Ferenc milyen dolgos, és a helyi Fidesz tagjai vagy képviselőknél jobb embert nem holdott a föld a hátán, de hát ezt már tudjuk, hogy ez vicc, és úgy is kell kezelni majd, ha megjelenik ilyen. De én csak olyanokkal tudok összefogni, akik Kecelért dolgoznak. Elbocsájtások lesznek, olyan megvonáson a kultúrháztól, hogy gyakorlatilag csak vegetálni fog, egy intézmény nem részesül elvonásba, ez a dicső Városi Múzeum, amelyről én úgy emlékszem, azt mondták, hogy a nyitáskor 6 milliót kap, utána már csak 2-t. Érdekes módon, hogy mindent leépítenek, a Városi Múzeum 5,8 milliót kap. De hogy mire, miért, nem tudom, talán ott is meg lehetne spórolni nagyon sok millió forintot. Megvonják a támogatást meg annyi olyan hagyományőrző egyesülettől, szervezettől, amelyek Kecelt szolgálták,
Kecelt hírnevét növelték. Az én följelentésem helyett lehetett volna küzdeni ezekért is. De ez nem történt meg. Szerdán tüntetés lesz a Városháza előtt, ezen átkos rendszer ellen, ami itt van Kecelen. Egyházunk teljes erejével beszáll ebbe a küzdelembe, mert nem tűrhetjük tovább, hogy olyanok legyenek a városvezetés élén, akik ennyire ne vegyék figyelembe Kecel érdekeit. Még annyit, hogy ugye régóta mesterkednek ugye ezen testvéreink ellenünk, névtelen levelet már említettem, meg egyebeket, de például megpróbálnak minket is, ugye a plébánia dolgozóit egymás ellen fordítani. A polgármester úr azt hitte, hogy ha káplánatját kéri föl a gyereke megkereszteltetéséhez, akkor mi haragudni fogunk. De elfelejti azt, hogy én máshogy működök, nekem egy szilosi kisgyermek megkeresztelése legalább annyira akkora dicsőség, mint a polgármester gyerekének megkeresztelése. Nem jött össze. Diakónus urat is megkörnyékezték valami kitüntetéssel, de hát Diakónus úr is tudja, hogy bizonyos személyektől kitüntetést elfogadni szégyen. Meg hát furcsán is jön neki, hogy a főnökét itt nyírják, őt meg kitüntetik. Tehát ő is tudja, hogy ez eléggé trédolog. Tehát lényeg az, hogy itt állunk, de ugye nem mehetünk el szó nélkül ezen folyamatos egyház elleni támadások mellett, mert ugye ne feledjük el, Hasziló Ferenc és a Fidesz volt, akikkel meg kellett küzdenünk a katolikus iskoláig. És, ami azt se tudják a testvérek, mert nem mondtuk eddig, de tavaly, illetőleg amikor indult az iskola, az augusztusi normatívát 20 millió forintot az önkormányzat elfelejtette átadni. Igazgató úrnak 6 hónapi kutató munkájába került, mire kiderült, hogy az önkormányzat ül rajta. Akkor sikerköltségvetésről beszélt többek között Ugronné, és ő tartalékról, 100 milliós tartalékról a város költségvetésébe, de annyi pénzük se volt, hogy ezt a 20 milliót, amin hónapokig ülnek, ki tudják fizetni az iskolára. Külön szerződést kellett kötni az érsekséggel, hogy részletekbe, sőt nem is részletekbe fizetik, hanem az iskola lelakhatja. És akkor ezek után elmegy Hasziló Ferenc az érsek úrhoz följelenteni engem, noha érsek úr tudja, hogy ki ő. Hogy? Akkor nem cáfolta, sajnos ez tény és való, meghallgattatott, följelentett, illetőleg érsek úr pontosan azért jön február 17-én, hogy puszta jelenlétével kifejezze, hogy mellettem áll, és érsek úr is azt nyilatkozta, hogy való igaz, hogy ott járt Hasziló Ferenc, és rólam panaszkodott, de tudnia kell egy polgármesternek, hogy az egyházban másképp működnek a dolgok. Ez hivatalosan is megjelent. Ennyit erről. De, hogy ugye a jövőben azért tudják merre hány méter, vannak olyan testvéreink, akik jelenléte nem kívánatos. Éppen ezért Hasziló Ferencet, Ugron Gyulánét kitiltom. Minden egyházi intézményből, így a katolikus iskolából is. Minden közös együttműködésnek vége, mert ilyen emberekkel nem lehet. A többiek nem kívánatos személyek. Ha netán változtatni akarnak hozzáállásukon, ha netán Kecelért dolgozni akarnak, hajlandó vagyok együttműködni, de így nem. Megköszönöm a figyelmet, szomorú, hogy ilyennel kell traktálnom a testvéreket, de tudniuk kell. Dicsért